szocialisták és a kormányzó pártok közti szent egység, a Burgfrieden, mely lehetővé tette a háborúskodást, felbomlani látszott. Több mérvadó német szocialista politikus is kilépett a pártból, hogy megalapítsák a Spartacus forradalmi mozgalmat, mely a háború azonnali befejezését szorgalmazta. Ludendorff csak egyetlen kiutat látott ebből a helyzetből, a mielőbb elért német győzelmet. Angliát az úgynevezett korlátlan tengeralattjáró háború módszerével kívánta térdre kényszeríteni. Ez a döntés megváltoztatta a történelem menetét. 100 német tengeralattjáró kapta azt a parancsot, hogy a nemzetközi tengerjogi egyezményeknek ellentmondva támadjanak meg minden kereskedelmi hajót. A német kancellár Beckmann Hollweg az amerikaiak reakciójától rettegett. Úgy vélte, Németország elveszett. Az Unterseeboote, vagyis az U-boat néven ismert tengeralattjáróknak minden Anglia felé tartó hajóra, így az amerikaiakra is tüzelniük kellett. A német admirálisok úgy számoltak, hogy ha sikerül havonta 500 000 tonnányi hajót elsüllyeszteni, Anglia fél éven belül kapitulációra kényszerül. Kezdetét vette az első csata az Atlanti-óceánon. A tengeralattjárók kapitányai Németország új hőseivé váltak. Egyikük francia bevándorlók leszármazottja volt, aki azonban vérbeli porosszá vált, Lothar von Arnauld de la Perrière. Az U-35 kódnévvel illetett tengeralattjárója egy dicsőítő propagandafilmben is szerepelt. A kapitány büszkén mutatja a Lloyd-féle hajójegyzéket, melyben a világ összes kereskedelmi hajója szerepel, és kihúzza legutóbbi zsákmányát. Lothar von Arnauld de la Perrière 200 hajót süllyesztett el, összesen több mint 500 000 tonna tömegben, rekordot állítva fel. Mindenről így írt. Nagyobb örömmel töltene el, ha valódi tengeri ütközetekben harcolhatnék az ellenséggel, ahelyett, hogy fegyvertelen hajókat pusztítok el. Mindig ügyelünk arra, hogy a legénység mentőcsónakokba szálljon. A legközelebbi kikötő felé irányítjuk őket, majd ágyúinkkal elsüllyesztjük a hajót. A valóság azonban mást mutatott. A felvételen épp egyik győzelmüket ünneplő német katonák igen ritkán törődtek az elsüllyesztett hajón utazókkal. A kereskedelmi járművek legénységének esélyesen volt a felszín alatt cirkáló U-bótok ellen. A Gallia nevű teherszállító fedélzetén tartózkodó francia katonák sem tehettek semmit Lothar von Arnauld de la Perrière ellen, aki kíméletlenül hullámsírva küldte a hajót. A korlátlan tengeralattjáró háború igazolta a német kancellár félelmeit. 1917 márciusában 3 amerikai kereskedelmi hajót süllyesztettek el az Atlanti-óceánon. Ez lehetőséget adott arra, hogy Woodrow Wilson elnök is cselekedjen. Jó ürügyre volt szüksége ahhoz, hogy népét harcra szólítsa. Wilson immár nem maradhatott békepárti. Számára Franciaország az emberi jogok nyilatkozatának szülőhazája. Vele együtt a demokrácia kerül veszélybe. Kijelentette, Amerika kész arra, hogy vérét ontsa mindazokért az eszmékért, melyek a bölcsőjét jelentették annak a boldogságnak és békének, amit országunk élvezhet. Ám kétségtelen, hogy nem csupán az eszmék iránti elkötelezettség vezérelte.
Franciaország és Anglia 2 milliárd dollárral tartozott az Egyesült Államoknak. Ez az adósság sohasem lett volna visszafizetve, ha Németország a tenger alatt járó háború révén győzelmet arat. Amerika azonban semlegességéből is tudott profitálni. Az elhúzódó gazdasági válság után végre fellendült az ipar. Ennek oka elsősorban az Európába a hadipar számára exportált konzervek, a pamut, az ásványkincsek és robbanóanyagok értékesítése volt. Amerika egyre jelentősebb hatalommá vált. Wilson azt akarta, hogy a háború után következő korszakban vezető szerep jusson hazájának. Ugyanakkor 1916-ban a választási kampány során megígérte a német ajkú szavazóknak, hogy az Egyesült Államok semleges marad a háborúban. A sajtó kifejezetten izolációpárti volt, ellenzett bármiféle katonai beavatkozást. Vajon miként tudja Wilson a háborúskodás mellé állítani a közvéleményt? A torpedó támadások mellett egy másik válság is kibontakozóban volt, mely az elnök keze alá játszott. Mexikó. Az előző év során az Egyesült Államok lovassága behatolt Mexikó területére, mivel általánossá váltak a határvillongások. Wilson feltételezése szerint Mexikót Németország pénzelte, hogy zavargásokat keltsen az Egyesült Államok területén. A brit titkosszolgálat elfogott egy német táviratot, melyben nem kevesebbet ígértek Mexikónak, mint Texas és Arizona állam teljes területét, ha a háborút Németország nyeri. Ez az üzenet Wilson kezébe adta az ütőkártyát, amivel véget vethet az ország tétlenségének. Sikerült meggyőzni a kongresszust, mely 1917. április 6-án megszavazta a hadbalépést Németország ellen. Az Egyesült Államok a németek és szövetségeseik ellenségévé vált. Egyesítették erőiket a Kanadától Ausztráliáig nyúló brit birodalommal, Franciaországgal és gyarmataival, Oroszországgal, Olaszországgal, Belgiummal, Szerbiával, Görögországgal, Portugáliával és Japánnal. A konfliktus valóban világháborúvá terebélyesedett. Április 24-én a francia Joffre tábornok az Egyesült Államokba utazott a szövetség megerősítése céljából. Jelenléte sok amerikaiban felélesztette a franciák iránti elkötelezettséget. Lafayette Márki igen komoly szerepet vállalt a függetlenségi háború 1781-es sikerében. Lafayette nous voici, azaz Lafayette itt vagyunk. Rövidesen ez vált az amerikai csapatok harci kiáltásává. Franciaországban már az amerikaiak hadbalépését megelőzően is létezett az önkéntes pilótákból álló Lafayette repülőszázad. A francia zászlót lobogott a sávos csillagos lobogó és a brit Union Jack mellett. A transzparensek felirata: a pokol túl jó hely a hunoknak. A lelkesedés első hulláma, a demokrácia védelmében elmondott szenvedélytől fűtött beszédek, a hatalmas felvonulások és a látványos katonai erőfitoktatás azonban nem elég. Amerikának gyakorlatilag nem volt hadserege. Mindössze 125 000 katonával rendelkezett, közülük is a 15 000 tengerészgyalogos alkotta a valódi hatékony fegyveres erőt. Sürgősen szükség volt önkéntesekre. Az amerikaiak a brit módszert választották. A mindenütt kihelyezett plakátokon Antuszem közölte, hogy szükség van rád. A kormányzat mintegy 1 millió férfi jelentkezésére számított, ám az első 6 hét során mindössze 80 000 önkéntest soroztak be. Az itt élők számára a háború távoli esemény volt. Sokakat még visszatartott a polgárháború rémséges emléke, mely alig fél évszázaddal korábban ért véget. A kormány megalkotta a sorozásról szóló törvényt. Az újoncok felkészítése eleinte kezdetleges módszerekkel folyt. Semmi nem állt készen, talán a retteget kiképző tisztek kivételével. Nem volt elegendő egyenruha. Fából készült játékpuskákkal és ágyukkal gyakorlatoztak. A
katonák zöme azonban jártas volt a harcban, hisz olyan országban éltek, melynek történelmét véres konfliktusok sora övezte. Arra készültek, hogy hamarosan valódi háborúban találják magukat. Ám egyikük sem juthatott el Európába, ha a német tengeralattjárók elsüllyesztik a hajóikat. Döntés született a vízi járművek felfegyverzéséről, és konvojokban indították útnak őket rombolók kíséretében. A rombolók kisméretű hadihajók, melyek gyorsak és jól manőverezhetők. A legénységet arra képezték ki, hogy felfedezzék az ellenséges tengeralattjárók periszkópját. A rombolók mélységi tölteteket szállítottak. A fedélzetről a vízbe ejtett hordók robbanóanyagot rejtettek. Az adott mélységben bekövetkező detonáció elsüllyesztette vagy a felszínre kényszeríthette a tengeralattjárókat. Németország lendületet vesztett. A konvojok révén egyre több szállítmány érte el Angliát és Franciaországot.